Az egyetemen fedeztem fel magamnak Polányi Károlyt, mert hogy elolvastam egy cikket, amelyikben vele vitatkozott a szerző, és hát ő olyan sokkal okosabbakat írt azokban a mondatokban, amelyeket idéztek tőle, hogy én akkor elkezdtem őt tanulmányozni, és megvettem a könyvét, és így lettem lassanként Polányi magyarországi hirdetője. Polányi nagyon fontos dolgokra hívta fel a figyelmet. Az az elképzelésrendszer, hogy a saját világunknak a fogalmaiban gondolkozva meg tudnánk érteni minden más világot is, ez téves. Meg kell próbálni más világoknak is a maguk gondolkodása szerint való megértéséig eljutni. Ez nem ismeretlen a mi tudományunkban, tulajdonképpen a kulturális relativizmus is egy ilyen tétel volt. Csak a Polányi-féle megközelítésben az volt az érdekes, hogy ő ezt a valóságnak egy olyan területére konkretizálva volt képes bemutatni, ahol egyúttal egy gazdaságtipológia is megfogalmazható volt. A gazdaság tipológiájának nagyon fontos vonása, hogy nem tételezett fel történelmi sorrendet szükségképpen a különböző típusok között, hanem úgy gondolkodott, hogy ezek különböző kombinációkban válthatják is egymást. Ugyanakkor tisztában volt természetesen vele, hogy történelmileg melyek azok a formák, amelyek eluralkodtak a világon. Viszont, minthogy ő az egész gazdaság felfogását összekötötte azzal, hogy az ember hogyan is élne jól, értékesen a Földön, ennek következtében nem gondolta, hogy az a piacgazdaságra épített világ, amelynek a kibontakozását ő a nagyművében leírta, az egy mindenkor érvényes minta a világ számára, és érdemes azon is gondolkozni, hogy milyen más lehetőségek nyílhatnak meg az ember előtt. Én megírtam a Közösségek közötti csere című szakdolgozatomat 1968-ban, a messze menőleg Polányi ideáira támaszkodva hasonlítottam össze 4 társadalomnak a gazdaságát és elsősorban a csererendszerét. És ez 30 évvel később jelenthetett meg csak, mert ugyan többször majdhogy nem megjelent, de mégse. Na most ebből sejthető, hogy akkora támogatottsága nem volt a dolognak, miközben mindenki mondta, hogy igen, hát ezek ilyen okos dolgok, és részletei megjelentek. Első éves egyetemista koromban természetesen feladták a Tőkét olvasni, és én nagy érdeklődéssel kezdtem el olvasni, és azután rájöttem arra, hogy Marxnak egy igen jelentős történeti műveltsége volt, és mindazok a gondolatai, amelyek azzal függnek össze, hogy hogyan formálódott a történelem, hogyan érdemes megközelíteni a történelmet, azok úgy gondolom, hogy nagyon tanulságosak, és bárki számára, aki egy kicsit úgy gondolkodik el a világról, hogy távolságot tart azoktól a nagyon egyszerű eseményektől, amelyek közvetlenül befolyásolták a mindennapokat. Most ez a gondolkodásmód azonban nem azonos azzal, ahogyan az ember a jövőről gondolkodhat, és azt gondolom, hogy amikor a jövőről kezdett elmélkedni Marx, akkor már olyan meggondolások is vezették, amelyek nem következtethetők ki a múlttal kapcsolatos vizsgálódásaiból. Tehát ennek következtében itt nem tudtam már tovább követni. Én távolságot tartottam az akkori uralkodó párttól, és azóta is minden párttól távolságot tartok. Nem gondolom, hogy egy társadalomtudósnak jót tesz az, ha nagyon belekötődik egy pártnak az eszmerendszerébe. Hát én 1944. július 20-án születtem Boldván, véletlenül és a háború következtében születtem ott. Szüleim Miskolcon laktak, édesapám a miskolci tüzérezredben szolgált, hivatásos katonatiszt volt, és kint volt a fronton. Édesanyám pedig a bombázások miatt költözött ki egy ismerős családhoz Boldvára, és így születtem én ott. Egyébként, amikor nővérem született, akkor is édesapám éppen a fronton volt.
Na most ebből a korszakból rólam nincsenek fényképek, sőt azt kell mondanom, hogy egészen iskolás koromig nincsenek rólam fényképek, úgyhogy ezért a szüleimet csak egy olyan képen tudom bemutatni, ahol a nővéremmel láthatók piroskával. Akkor decemberben szüleim elmentek Nyugat-Dunántúlra, úgyhogy én a nagyszüleimmel éltem Budapesten akkor, és az apai nagyanyám meg is halt 45. januárjában, úgyhogy az anyai nagyanyám és anyai nagyapám volt, akik gondomat viselték, és aztán, amikor hazakerültek a szüleim a következő év nyár táján, akkor találkoztam velük újra. Ezt követően boldog gyermekkorom volt. Nagyon vágytam arra, hogy könyvtárba járhassak, és harmadikos koromban be is iratkoztam a Szabó Ervin könyvtárba, és az első könyv, amit kivettem, az Iljin Szegálnak a Hogyan lett az ember óriás című műve volt, ami hát nem kifejezetten ennek a korosztálynak szól. Viszont én kíváncsi voltam nagyon a történelemre, úgyhogy örömmel vettem kézbe. De hát akkoriban én már sok mindent olvastam, túl voltam az egri csillagokon, és mindent olvastam, ami a kezembe került. Úgyhogy így olvastam ezért Pilch Jenő szerkesztésében a Magyar Katona Vitézségének 1000 éve című művet például, amit elég alaposan elsajátítottam olyan 11 éves koromra már, és amikor az iskolában szó esett arról, hogy milyen volt az 1848-49-es szabadságharc, akkor én tartottam kis előadást arról, hogy a tavaszi hadjárat az hogyan nézett ki. De mellette elolvastam Kittenberger Kálmánnak a kelet-afrikai vadász leírásait. Egy nagyon erős általános iskolai osztályba jártam. Ebből az osztályból kikerült egy majdnem elnöke a Magyar Tudományos Akadémiának, a Somly Ódi Laci, egy fizika professzor Heidelbergbe, a Suhaj Sándor, és még így szépen sorolhatnám, hogy ki mindenki. Szóval egyszerűen egy erős osztályba jártam, és ebbe az erős osztályba alakultam én is. És ez a Krisztina téri általános iskola volt az első kerületbe. Jött a középiskola, ahol viszont hát megtapasztalhattam, hogy kicsit rajtam gyakorolják az osztályharcot, de azért ebből is ki lehetett kecmeregni, és aztán végül is komoly iskolai támogatással indulhattam neki az egyetemi felvételinek, ahol abban az évben, 1962-ben az általam választott szakokon, ez néprajz és történelem volt, elértem a legjobb felvételi pontszámot, de nem vettek fel, viszont fellebbezhettem, és a fellebbezés eredményeként 1963-ban megkezdhettem egyetemi tanulmányaimat, mert hogy akkorra eltörölték már a származási korlátozásokat. Most azt az egy évet egyébként a Magyar Könyvkereskedelmi Vállalatnál töltöttem el fizikai munkásként, ez egy nagyon kellemes munkahely volt, és egyébként én mindenkinek ajánlanám, hogy dolgozzon egy évet, mielőtt az egyetemi tanulmányait elkezdi, mert nagyon sok mindent megtanul az életből, amire az iskola nem készítette fel, de amire nagyon nagy szüksége lesz a továbbiakban. Én nem azt a következtetést vontam le, hogy én mostan sértődjek meg, hanem azt, hogy én együtt érzek mindazokkal, akik teljesen jogtalanul, igazságtalanul háttérbe vannak szorítva. Igen, én ezt így gondolom, hogy az embernek egy ilyen tapasztalat hozhat egy ilyen fajta érzékenységet. De hát azért, akik erre a pályára tévednek, majdnem mindenki hordoz valamit magába. Szóval azért azt gondolom, hogy ebből a szempontból a mi pályánk érdekes. Valószínűleg valamiféle érzékenység szükségeltetik hozzá. Szemben a többi egyetemistával a néprajz szakon tudósokat akartak képezni. Tehát eleve kevesen voltunk. Volt egy könyvtár, amely könyvtárban mindegyikünknek volt egy asztalfiókja és egy hozzátartozó asztalfelülete. Be volt téve egy írógép, hogyha valaki írni akar és nincs masinája, akkor ott leülhessen írni. És ott, minthogy mindenkinek ez megvolt, ezért amikor éppen nem volt óránk valahol, akkor oda bemehettünk, leülhettünk dolgozni. És hát volt egy tanári kar, ami kiváló volt. Szóval először is volt 2 professzorunk, és ebből Tálasi István, aki az anyagi kultúra professzora volt, egy fantasztikus felkészültségű ember volt, olyan aprólékos
ismeretanyaggal a magyar művelődés történetben, ami egész kivételes ritkaság. Tálasinak a tiszteletére az évfolyam társaimmal kiadtunk egy tanulmánykötetet, és abban én is írtam egy tanulmányt. Úgy gondolom, hogy az ő gondolatrendszere, módszertana legközelebb Julian H. Stewartnak a multilineáris evolucionizmusához állt. Szóval ez egy olyan megközelítésmód volt, amelyik úgy próbálja elképzelni a fejlődést, hogy ennek különböző lehetőségei egyaránt fennállnak, és rendszerint vannak olyan magterületek, amelyekből kisugározva bizonyos környezetben eluralkodnak egyes lehetőségek, mások pedig nem okvetlenül követik ezeket a lehetőségeket. Most az ő ábrázolásában például ilyen volt a központi magyar népterület, és ehhez képest mérte be a különböző egyéb területeit az országnak, hogy melyik részben hogyan alakult a kultúra, és mindenben nagyon komoly szerepet szánt az ökológiai adaptációnak, ami Stewart rendszerében úgy szintén nagyon fontos. Továbbá ebbe az ökológiai adaptációban az is benne foglaltatott Stewartnál, hogy az ember azzal, ahogyan a természetet magáévá teszi, megműveli, azzal bizonyos társadalmi szerveződési formákat is szükségképpen megteremt, és ezekre építve lehet kialakítani egy olyan képet a társadalomról, amely a termeléstől egészen az életig vezeti az embert. Na most ez a gondolkodásmód nincs túl messze egyébként a marxizmustól, ezt hangsúlyozni szeretném, de nem csak az van benne, mert a Stewarti gondolkodásban az is benne volt, hogy vannak bizonyos területei a kultúrának, amelyek önálló életet élnek, és ennek következtében, ahogyan az ember ezeknek a segítségével próbál adaptálódni, ez különböző kulturális variációkat ad ki. Úgyhogy ez egy nagyon összetett és bonyolult rendszer, és Tálasi Istvánnál az előadásokból egy ilyen rendszere bontakozott ki a népi kultúra alakulásának. Úgyhogy ő egy kivételes egyéniség volt, viszonylag keveset írt, úgyhogy ennek következtében nem volt annyira közismert, hogy miket gondolt el, de a legfontosabb gondolatot már megfogalmazta a 30-as években. Másik professzorunk Ortutay Gyula volt. Ortutay Gyula egy rendkívül közvetlen ember volt, úgyhogy ennek következtében aztán egészen más viszonyban voltunk vele, mint azok, akik politikusként ismerték meg csak meg Ortutay Gyulát. Még viszonylag korai időszakban, elsőéves korom végén meghívott egy beszélgetésre, mert hogy szerette volna, hogyha népmesekutató lenne belőlem. És hát ez a beszélgetés azt jelentette, hogy sétáltunk mint egy fél órát az egyetem körül a Dunaparton, és hát én elmondtam, hogy én azért nem népmesekutatónak szeretnék készülni, afrikanista akarok lenni, mire mondotta volt, hogy hát Afrika. Magyarországon a gyűjteményeket, ha nézed, 5 év alatt mindent feldolgozol. Mit csinálsz utána? Töködet vakarod? Szóval ilyen módon nyilvánított véleményt időnként. Nagyon komoly tudású ember volt. Nagyon sokat lehetett tőle tanulni, és nem volt sértődékeny, úgyhogy ennek következtében én végül is abba az intézetbe kezdhettem el a kutatói pályafutásomat, amelyet ő alapított 1967-ben, és én 68-ban végezve oda kerülhettem. Azt is el kell mondanom róla, hogy a továbbiakban is ő olyan volt, hogy időnként robbant. Tehát leorta az embert a sárga földig, hogyha éppen olyan megjegyzést tett, de az is előfordult, hogy miután nagyon nem tetszett neki egy hozzászólásom, utána odajött egy héttel a folyosón, és elmondta, hogy elnézést kér. Az egy nagyon is helyén való észrevétel volt. Egy embernyi ember volt ő a maga módján, és mi egész másképp ismertük meg, mint azok, akik a politikus Ortutayval voltak kapcsolatban. A diákjaiért ő mindent hajlandó volt megtenni.
Az első év, első fél évében mi csak olyan bevezetéseket hallottunk, amelyek Európán kívüli tanulmányokra vonatkoztak. És aztán a második fél évben pedig európai tanulmányok voltak. Csak másodévtől kezdtünk mi el magyar néprajzot tanulni, és addigra már kellett Európát. Ennek következtében attól kezdve, amit magyar néprajzból tanultunk, azt már mindig valamibe bele lehetett helyezni. Ez egy fontos pedagógiai szempont volt nyilvánvalóan, és így építették fel a kurzusokat. Ráadásul másodéves korunkban visszaérkezett Helsinkiből Foyt Vilmos, aki egy nagyon komoly modern tudásanyaggal rendelkezett, és ezt velünk meg is osztotta. Ez egy nagyon, nagyon érdekes rendszer volt, amiben az ember hihetetlenül sokat tanulhatott, és ténylegesen segítették. Én 68-ban kezdtem el a kutatócsoportban munkát, összesen 2 osztály létezett. Az egyik volt az anyagi kultúra, a másik volt a folklórosztály. Ebben az időszakban, amíg folklórosztályon dolgoztam, Diószegi Vilmos volt ennek az osztálynak a vezetője. Hát ha valakiről mintázni lehetne azt, hogy hogyan él a tudományért, az volt Diószegi. Szóval egy fantasztikus, tisztességes, alázatos tudós ember volt, akire hát felnéztünk, mert azért mögötte munkásság volt. És akkor odaérkezett Bodrogi Tibor, aki mögött ugyancsak munkásság volt, szóval ha Magyarországon valakiről elmondható, hogy van életműve, hát Bodrogi Tibornak kétségkívül volt. És hát az is nyilvánvaló volt, hogy ő az, aki a leginkább újító szemléletű ember azban az egész intézményben. Bodrogi Tibor gondolata volt, hogy érdemes volna Magyarországon csinálni egy olyan terepmunkát, méghozzá csoportmunka formájában, amely a szocialista átalakulást mutatná be falun, egy olyan időszakban, amikor már túl vagyunk tulajdonképpen az alakulás kezdeti lépésein, hiszen a 70-es évek elejéhez közelítettünk akkor, amikor ő ezt az ötletét felvetette, és elég komolyan nekifogtunk egy ilyen munka megvalósításának, tehát egy fél évig csak olvastunk, és megvitattuk az olvasmányokat, és aztán 1971-ben kezdtük el a voltaképpeni kutatást Varsányban. Most a helyszín kiválasztásában nagyon lényeges volt, hogy szerettünk volna egy olyan települést találni, ami többé-kevésbé átlagosnak mondható. Na most ilyen település nyilvánvalóan nincs, hogy átlagos, de ennek a településnek megvolt az az előnye, hogy Magyarországon készült egy áttekintés a különböző megyék infrastrukturális, gazdasági és egyéb állapotáról, amelyben Nógrád megye nagyjából az ország közepén helyezkedett el, és Nógrád megyében Varsány pedig Nógrád közepén helyezkedett el, tehát ez egy komoly érv volt amellett, hogy egy ilyen faluban kezdjünk kutatni. Ráadásul abban az időben zajlott egy Palóc Kutatás nevezetű nagyszabású vállalkozás, tehát reménykedhettünk, hogy esetleg a közeli területen, más helyeken is folynak majd olyan kutatások, amelyekkel összevethető lesz az anyagunk. A Palóc kutatás lezajlott, meg is jelentek a munkái, mi is megcsináltuk a magunk munkáját, ez az összevetés végül is nem következhetett be. Na most ebben a kutatásban viszonylag sokan vettünk részt, nem is mindenki tudta végigvinni, amit eredetileg elképzelt, de hát elég sokunknak a tanulmányából állt össze az a Varsány kötet, amely 1978-ban jelent meg. Most ebben a kötetben olvasható tanulmányok úgy születtek, hogy mindegyiknek megvolt a maga témaköre, amelyben kutatott, és természetesen időnként meg is beszéltük egymással a tapasztalatainkat. Ott mi kivettünk egy házat,
egy korábbi nagygazda házát, akinek az özvegy asszony felesége élt, és amely házat egyébként az a tanácselnök ajánlott nekünk, aki egyike volt a falu agrárproletárjainak és a TS első kezdeményezőinek. Úgyhogy ezt úgy mutatja, hogy azért faluban nem egészen úgy néznek ki azok a kapcsolatok, ahogyan ezt elképzeljük bizonyos távolból, hogy ki kivel hogyan gondolkodik. Segíteni akart egy özvegyasszonyon azzal, mert tudta, hogy elég nagy háza van, hogy ott el lehet minket szállásolni. Na most ez azt jelentette, hogy volt egy szobánk, abban voltak szalmazsákok, és időnként többen aludtunk ott, időnként egy valaki volt ott, de hát így végeztük a kutatást 1971-től 75-ig. És hát ennek a kutatásnak résztvevői közül Jávor Kata írt egy nagyon szép tanulmányt az erkölcs alakulásáról, értékrend alakulásáról ebben a községben, ami nagyon jól összevágott azzal, amit én a gazdaság és a társadalmi szerveződés vizsgálatában végeztem el. Szabó Piroska egy izgalmas modernizációs tanulmányt írt az szabadidő ideájának meggyökeresedéséről. Zsigmond Gábor áttekintette a rokoni kapcsolatok alakulását, ami ugyancsak egy érdekes megközelítés volt, ő ugyanis azt a módszertant követte, amelyet Young és Wilmot egy kelet-londoni kutatásában alkalmazott, hogy a kibocsátó családok és az újonnan kialakuló családok viszonylatát próbálta nyomon követni. Gergely Katalin tekintette át a viselet alakulását. Ez nagy örömet okozott egyébként a helybelieknek, hiszen itt élő népviselet volt, és ennek az élő népviseletnek a pontos leírásával szolgált Gergely Katalin. Manga János írt egy tanulmányt a vallási életről. Ez volt a legkevésbé szociálantropológiai tanulmány az egész kötetben. Kovács Emese pedig, akinek a táplálkozásról lett volna hasznos, ha írna egy tanulmányt, végül is írt a táplálkozásról, de inkább a háztartásvezetés egészét próbálta feldolgozni. Ez egy szerteágazóbb vizsgálódást jelent, és a táplálkozásban meg nagyon koncentráltan lehet sok mindent megfogni, úgyhogy ezt én sajnálom, hogy nem arra összpontosított jobban. És aztán voltak, akiknek a tanulmányai nem ebben a kötetben jelentek meg, így Hoppál Mihály, aki a kommunikációt dolgozta fel a faluban, ő egy külön kiadványban jelentette meg a gyűjtési anyagát, Füsi Nagy Géza pedig az intézeti évkönyvben írta meg a párválasztással kapcsolatos gyűjtött anyagát. Füsi Nagy Géza afrikanista volt, miként én együtt voltunk aztán a későbbiekben a Magyar Tudományos Afrika Expedíció tagjaiként Kelet-Afrikában. Hát ugye én a gazdaságot vizsgáltam és a társadalmi rétegződést a faluban. A gazdaságnak a tanulmányozása az hát egyrészt azt jelentette, hogy az ember szerencsére egy olyan kérdéskört vizsgál, ami nagyon is érdekli a helybelieket. Tehát nem nehéz, hogy úgy mondjam, megszólaltatni az embereket arról, hogy mit és hogyan csinálnak. Igen ám, de hát ez abban az időben termelőszövetkezeti falu volt, ahol hát szükségképpen a termelőszövetkezetnek az embereivel is, vezetőivel is hosszú interjúkat kellett készítenem, bejártam velük a területet, és ugyanakkor én a 30-as évek közepétől a 70-es évek közepéig terjedő időszakot próbáltam feldolgozni, és hát azért ebben a néhány évtizedben történt egy és más. Úgyhogy ezért voltak dolgok, amikről meg nem olyan szívesen meséltek az emberek, hiába gazdaság. Hát ilyen volt például, amikor kulákká minősítettek valakit.
Pálmány István annak a kevés gazdának az egyike volt, aki nem lépett be a termelőszövetkezetbe. Úgyhogy amikor az első kutatást végeztük, akkor én vele sokat beszélgettem, és emiatt, hogy ő nem lépett be a szövetkezetbe, ezért nem volt nyugdíja. Szóval azért ezek a dolgok is hozzátartoznak a világhoz, hogy mit is jelentett a nyugdíj megjelenése az emberek életébe, akiknek az egész léte attól függ, hogy meddig tudunk dolgozni. Nem volt nagyon vagyonos ember. 8 hold volt körülbelül a birtokában, 8-10 hold, de lovakat tartott és szállított másoknak abban az időben, amikor kevés szállítójármű volt. És aztán ő neki ez volt az akarata, hogy írják ki a sírkövére, hogy régi paraszt. Ezt a kutatást komoly levéltári kutatással egészítettem ki, éppen azért, mert hogy azért lehetőség volt arra, hogy egy ilyen időtávon belül az elmondottakat az ember valahogy szembesítse a rendelkezésre álló forrásanyaggal. Én úgy gondolom, hogy az egy nagyon fontos felismerés volt, hogy az ember összefoglalhatta a gazdaság és társadalom átalakulását egy folyamati modellben az akkori Varsányban, az 1930-as évek közepétől kezdve. Adva van egy vegyes gazdaságra beállított rendszer. A vegyes gazdaság azt jelenti, hogy emberi és állati erővel működtetett gazdaságról van szó, amelyben elsősorban extenzív földművelés zajlik állati munkaerő igénybevételével, és ez egy olyan földterületen történik, ami túlságosan kicsi. Az ott élők többségének nem volt annyi földje, hogy abból megéljen. Ezen a helyzeten olyan nagyon sokat nem változtatott egyébként a földosztás sem. Na most mit lehet ilyenkor tenni? 2 lehetőség nyílik. Az egyik lehetőség, hogy áttérünk valamilyen intenzív kultúrára, amikor kisebb területen nagyobb értéket lehet előállítani, vagy pedig elmegyünk olyan munkát végezni, bérmunkát, aminek a révén jövedelemhez juthatunk. Hát Varsányban a megoldás ez az utóbbi volt, méghozzá abban a formában, hogy 1945 előtt igen sokan elmentek summás munkára, ezen kívül egyéb bérmunkaformákra is, tehát elsősorban agrár természetű bérmunkát folytattak, és néhányan voltak, akik elmentek építőiparba dolgozni. A második világháború után ez változott, amennyiben elkezdtek viszont inkább az építőipar felé egyre többen fordulni, és egyéb bérmunka lehetőségeket is kerestek. De alapjában véve ez a minta, ez megmaradt. A bekapcsolódás először egy ilyen féligipari munkában, mint amilyen az építőipar, majd egyéb ágazatokba, szolgáltató ágazatokba azért egy komoly életszínvonal emelkedéssel járt együtt, és ez a fogyasztási javakban is tükröződött. Ez a változás sor azt is jelentette, hogy némiképpen a társadalomról alkotott képe az embereknek átalakult. Míg egy 45-öt megelőző világnak a gondolkodásmódjában a földbirtok nagysága volt a meghatározó, és ez szerint alakultak ki rétegek a faluba, az azt követő évtizedek eredményeképpen a 70-es évekre kialakult egy olyan nézetrendszer, amelyikben ez ugyan nem mosódott még ki, tehát hogy kinek ki volt a felmenője, de ugyanakkor kialakult a munkás szemléletmód, ahol mindenki a másiknak a jövedelméhez képest helyezi el magát, tehát hogy nekem mennyi az órabérem, több, kevesebb, és ez szerint egy más státus sor alakul ki, mint az előbbi esetében. Beszélgetés közben azért adódik más is. Tehát volt olyan, nem egyedül, hanem többen elmentünk este beszélgetni, és akkor közben kukoricát morzsoltunk, mert annak is van értelme, hogy az ember ne csak a szót csépelje, hanem valami haszna is legyen annak, hogy ott van. Ezt meg akartam mutatni egyébként, hogy hol van a kulcs, de nem mutatjuk meg.
Nem mutatjuk meg, nehogy véletlenül valaki erre rájöjjön. Marika drága! Azért megismertem. Hát Marika, mit se változott? Jaj. Hogy mint van, drágaságom? Jaj, hát így. No. Jó van. No, jó Hát erőben jól van, nem jó. vagyok, jól nem Ma vagyok. jó nem vagyunk, se jók, se jók, se jók. Hát mondja Marika, hogy már nem jár templomba, mert hogy nehéz elmenni oda. És most milyen ezek után a kapcsolat az egyházzal? Mert igen, mert hát tudom, hogy azelőtt mindig szorgosan járt. Mostan csak úgy van, hogy innen remote-ról jár, nincs is papunk, nem volt. Még remote, lót, nincs pap. Vársony, mise is sokszor csak egyik van, nem úgy van ma, nem megy. Jaj, még a pappal valami baj volt ma, én is, mi nem is akartam úgy tudni se, de ki is vetközött egyik, no. Hát az egyik, azt igen, arra emlékszem, No. de az egy régi történet. Áncél meg tudja itt A második Varsányi kutatásunk, ami 2001 és 2005 között zajlott, már egy egészen más szituációban történt, és hát itt a cél pontosan az volt, hogy az 1990 után bekövetkezett változásokat nyomon kövessük, és hogy ezek mit eredményeztek az élet alakulásában. Kiteljesedett sokkal inkább ez a nem mezőgazdasági természetű munkavállalás, tehát egymás után, hogy nőttek a generációk, és kialakult egy olyan életforma, amelyik nem akar már otthon mezőgazdasági munkát végezni. A lebetonozott udvarral. Hogy ha van mezőgazdasági munka, ezt lehetőleg a szülők, nagyszülők telkén végezzük el, ott valamennyi marad, de mi már egy más életvitelt akarunk folytatni, és elkezdődik erőteljesen a gyerekek tanítatása is. Igen sokan elvesztették a munkahelyüket, 1994-ig kb. 20%-a a varsányi lakosságnak munkanélkülivé vált. Különösen súlyosan érintette ez az asszonyokat, akik a termelőszövetkezet felszámolása után, bár itt maradt egy kisebb termelőszövetkezet, de az nem volt mérhető a korábbihoz, nem nagyon tudtak elfoglaltságot találni másutt. És hát akkor volt egy könnyebbség, tehát 53 éves korban már el lehetett menni nyugdíjba, úgyhogy sokan éltek is ezzel a lehetőséggel. Továbbra is elmentek az emberek dolgozni, akárhova, messzire is. Ez egy nagyon szorgos nép, ez a varsányi. Ugyanakkor az ide-oda járás eredményeként sok mindent tapasztaltak a világban, úgyhogy ezért sokféle vállalkozásba kezdtek. Én vállalkozónak ebből a faluból végül is csak 5-öt tekintettem a szónak abban az értelmében, hogy másoknak is munkát ad, tehát a vállalkozása több, mint önfoglalkoztatás. Statisztikában 41-en voltak vállalkozók, és hát itt nagyon széles a spektrum, mert a kozmetikustól egészen a villanyszerelőig sok minden foglalkozást találhattunk, és még természetgyógyász is akadt a faluba. Köszönjük szépen! Hát, ha én jól emlékszem, te voltál az, aki németországi munka után hazajöttél azzal, hogy bizony az embernek vigyázni kell a táplálkozásra is. Így igaz, hiszen 96, 97, 98-ban szembesültünk azokkal a dolgokkal, ezzel a 60 fölötti korosztállyal, hogy mit jelent mégig a spárga. Éppen ma olvastam róla, hogy a magyarok még nagyon-nagyon keveset fogyasztanak ebből, holott az Aladár vitamin család, hogyha végignézzük, de ugyanolyan jó hatással van a belső részekre, mint a vitaminbevitelre. Hát ez a spárga jó oldala. De a spárgának van egy másik oldala is, ezt éppen tőled tudom. Miért nem megy mindenki spárgát szedni Németországba? Megviselte az ember ujját ugye a kibontásnál, a föld kibontásánál. Bizony, esténként nem csak hogy diklofenak, hanem jegelés. Aki ott a 60 napot intenzíven ledolgozta, én úgy gondolom, hogy azt a 3500-4000 márkát, hiszen még akkor márka volt ugye Németországban,
az nagyon, de nagyon rászolgált. Bizony, azért ez reggel 6-tól délután 13-30-ig, majd délután fél 4-től késő estig. Ez a 12-13 óra azért ez egy teljes egész embert igényel, fizikálisan első körből, majd ugye mentálisan is. 96-ban mivel szembesültünk Németországba, első külföldi munkahelyen, szembesül az ember a munkaszervezéssel, a munkahoz való hozzáállással. Itt talán az volt a probléma a magyarországi növénytermesztés, állattenyésztésnek, hogy valamilyen szinten még egy picit még le voltunk maradva, akár a gépesítéssel, akár azzal, hogy most a 6 órási munkakezdés az, hogy a 4-7, az se probléma. Holott, odakint nyugaton azért, mondjuk még őszintén, hogy a 6 óra volt, akkor az 5 óra 58-at jelentett. Kiderül ebből, hogy a keretei az egész munkavégzésnek egy kicsit különböznek, nagyobb a szigor talán, és hogy a dolgot a másik oldalról közelítsük meg. A jövedelme hogy alakul az embernek? Tehát az itteni és az ottani jövedelmeket, ha összeveted, abból milyen arányok jönnek ki? 3-4-5-szörösét lehetett keresni, mint az itthoni összeg, hiszen ma is nagyon sok magyar dolgozik külföldön, nem kell messzire menni, hiszen itt van, azt mondja, 280 kilométer osztrák határ, onnan felfelé, hogyha megyünk, ahol 11-12 eurós órabéreket adnak. Az itteni 8000 forintos napi bértől megyünk felfelé 15 000 forintos napi díjig. Kettő között lényeges különbség van. Az elmúlt évek, amikor lejöttetek, én úgy gondolom, hogy azért tudtunk egymást reálisan tájékoztatni, meg korrektek voltunk egymáshoz. Hát sokat tanultunk tőletek, ez biztos. Hát még mink. Előszeretettel beszélek arról, hogy szociokulturális antropológus vagyok. De ugyanakkor semmi bajom azzal, hogyha azt mondják, hogy néprajzkutató vagyok. Én nem látok akkora különbségeket ezek között, a tudományok között elvileg. Gyakorlatilag persze vannak különbségek, amelyek abból fakadnak, hogy ezek a tudományok különböző tudományrendszerekben bontakoztak ki. Antropológia az angol száz világban az egy átfogó embertudománya lett, és ehhez illeszkedően alakultak ki a szociálantropológiai és kulturális antropológiai kutatások, miközben a néprajz, az etnográfia, etnológia Európában egy erőteljesen történeti tudománykomplexumhoz kötődően formálódott ki. Az antropológiai kutatások alapjában véve egy minden tekintetben más társadalom és kultúra keretében bontakoztak ki, és ez egy bizonyos távolságtartó attitűddel együtt járt, bár voltak, akik nagyon is oda voltak azokért, akiket éppen tanulmányoztak. Az európai néprajzol pedig sokan tulajdonképpen kicsit a saját felmenőik múltját kutatva cseppentek bele, és ezért érzelmileg közelebb álltak a tárgyukhoz, mint sok esetben az antropológusok. A szociokulturális antropológia az szükségképpen összehasonlító és távolodó, de minden esetre én a távolságtartók közé tartozom. Hát mink is úgy járnak. Hát csak az a fontos, hogy a nyakunkban ne legyen harisnya. Ugye azt szóltam a férjemet, minden fekete harisnyánál dolgozik, nejlonak is. Mondom, nincs itt, mondom, itthon senki, kimosom, mondom meg a harisnyákat, és ide tető alá tettem. Olyan nap ugye annyira ne süsse azt a feketét. Hát én még este meggyűjtek a Pistaik, meggyűjt a vendégek vele. Elmulattak itt elénekölgettek, eldajdajoztak. Ma el volt éjfél is. Pista ment haza. A harisnya nadrág belakadt a nyakába neki. De vagy elmond 2 óra volt. Énekeltek itt még minden. Azt mondja a feleségének, kopogtat, hogy nyissa ki az ajtót. Megy Erzsi, kinyissa neki az ajtót, ugye villant félkapcsolja. Pistának a harisnya, macskanadrág, nyakába, harisnya nadrág, hát a vékon nejlon. Te melyik kurva az úgy viszont. Mi
hibáj van, Marikától jövünk. Marikáéknál voltam csak. Jaj, reggel, nem, itt voltak maguk akkor, amikor Pista reggel beállították. Itt reggeliztek, Pista meg gyűnotta, nyakába tette a macskanadrágot, a harisnyanadrágot. Nem tudtuk, mindenki rakásra hullott. Nevetést. Jó. Volt azért azok a kis élmények. Marika drága, reméljük, hogy még ezeket fel tudjuk idézni egymás között. És most magára hagyjuk. Na jó, köszönöm, hogy ma mégis elért egy kicsit azért, köszönöm. Állat nincs a háznál már? Nincs. Csak kinek nem. Ma nem csak nekem, még a családoknak sem. Nincs semmi. Most még élünk is. Nem dolgozunk. Hát az a jó, hogy az embernek mégiscsak van valamiféle más alapja. Igen. Így van. Na, drágám. Na. Köszönöm, majd még találkozzunk. Én vezettem be Magyarországon a gazdasági antropológiát. Elképzelhető, hogy a magyarországi gazdaságtörténészek egy jelentős része is végzett olyan kutatásokat, amelyeket nyugodtan lehetne gazdasági antropológiainak minősíteni, úgyhogy én csak a fogalmat hoztam be, tehát nem állítom, hogy én találtam ki mindent, de minden esetre ennek a fogalomnak a jegyében azt gondolom, hogy eléggé úttörő kutatást végeztem. Nagyon lényeges eleme a gazdasági antropológiai vizsgálódásnak, hogy túlmenően azon, hogy kiindul ebből, hogy sokféle gazdaság lehetséges, és nem egyforma módon közelíthetjük meg valamennyit. Ez a nem egyforma megközelítés, ez tapasztalati úton történik. Tehát egy olyan terepmunkán keresztül, aminek a révén az ember megfigyelője, sőt részese lehet annak a tevékenységnek, ahogyan az emberek a maguk gazdaságát igazgatják, végzik, megélik. A gazdasági antropológiai kutatást leghosszabban és legalaposabban 2 helyen végeztem, Varsányban, Nógrád megyében, és a Kikujuk között Rétiti faluban, Kenyában. Amikor én elvégeztem a néprajzszakost, akkor többek között muzeológiát is kellett tanulni, és muzeológus esküt tenni, ami úgy hangzik, hogy az embernek nem szabad abban a tárgykörben, amelynek a művelője, tárgyakat gyűjteni. Saját maga számára, csak múzeum számára. Úgyhogy ennek megfelelően nálam nem igen lehet látni néprajzi tárgyakat, amelyekről bárki azt gondolná, hogy az, azt majd elmondom, hogy miért nem az. Hát ott fönn a magasba az egy zeneszerszám, Ruandába vásároltam, a Caritas nevezetű szervezet boltjában, amely hát különböző ajándéktárgyakat gyártat, annak érdekében, hogy néhányan megéljenek belőle. Ettől függetlenül ez ugyanúgy szól, mint egy eredeti, de hát ezzel, hogy mégiscsak eladásra szánt ajándéktárgy, ez nem tartozik a klasszikus néprajzi tárgyak közé, tehát megvehettem. Azután egy másik ilyen jellegzetesen ajándéktárgy, az ez a Maszáj teljesedény, amelyiken díszítés van többféle is, hát ugye itt vannak a kauricsigák, nagyon szeretik Kelet-Afrikában a kauricsigát mindenre rátenni, mert a női nemi szervvel azonosítják a kauricsigát, és ez ugye jó gondolatokat szül. Ez is turistatárgy, tehát ezért megvehettem. Amikor Kibosóban jártunk a Magyar Tudományos Afrika Expedícióval 1988-ba, akkor ott egy nagyszerű szobrásszal találkoztunk, aki magát 80 évesnek mondta, hogy mennyi volt, azt nem tudom. Minden esetre nagyon jó történeteket mondott el a csagáknak a őstörténetéről, hogy estek le a Kilimanjáróról, és hát úgy mellékesen abból élt, hogy fiatal lányoknak a fogát az dörskővel szép
fehérre csiszolta. De nem ezt szerette volna csinálni, hanem szobrokat alkotni. Járt keresztény templomokba, és ott látta a szenteket. És ezek ihlették meg, hogy ilyeneket ő is tudna csinálni. Úgyhogy hát az egyik ilyen ihletés eredménye ez a vulkáni tufából készült szobor, ami akár egy gondolkodó is lehetne, de hát valószínűleg inkább egy szent akar lenni, és hát ezt kérem szépen 2 üveg sörért adta. Szóval ez egy olyan dolog, hogy abból nehéz megélni, hogy időnként valaki kivosóba elmegy és szobrokat vásárol tőle. Ő készítette azt a kis fekete apácát is, amelyik ott föllátható a polcon. Hát itt van 2 Makonde szobor. Ezeket a Makonde faluba vásároltam, Dar es Salaamba, ahol hát egy egész falu van, ahol ilyeneket állítanak elő a turistáknak. Most ezeknél sokkal látványosabb és nagyszerűbb szobrokat hoztam a Néprajzi Múzeumnak, de hát magamnak is hoztam 2. Ez az egyik, az egy sejtáni, tehát maga az ördög akar lenni. Sok jót ne várjunk tőle, de meg kell mondanom, hogy ez jóval veszélyesebb. Ez dobó a felhőlélek, és hát ez inkább egy nőnemű akar lenni, és hát állítólag ez nagyon sok ártó cselekményre képes. 1956-ban kezdtek el ilyeneket gyártani, azelőtt nem voltak, akkor Dar es Salaamba egy kereskedő szerzett be ébenfát, és a makondék jó faragók voltak, és fölkérte őket, hogy faragjanak. És ezek után olyan tárgyakat kezdtek el faragni, amelyek korábban a hagyományos makonde művészetben ismeretlenek voltak. És hát ez a szellemvilágból való. És ezt kifejezetten eladási célra készítették. Azután olyan híres lett némelyik makonde faragó, hogy világkiállításon is részt vettek vele. Hát a Néprajzi Múzeumnak komoly kelet-afrikai gyűjteménye van, szóval ez pont egy olyan része a világnak, ahol többen is jártak Magyarországról, és jó tárgyakat hoztak, hát mindenek előtt Teleki Sámuel. A Magyar Tudományos Afrika Expedíció az 1987-88-ban volt, Gávris Gyula, Lerner János és Pokoli Béla. Megpróbált összeszedni egy olyan csapatot, amely hát mindazokon a területeken kompetens személyekből áll, amely tudományterületekhez hozzájárult valaha Teleki Sámuel a maga gyűjteményével. Mert hát az egy nagyon hosszú és komoly expedíció volt, és rengeteg dolgot hoztak haza. Na most az én dolgom viszont, mint etnográfusé az volt, hogy egyrészt ezeket a bizonyos tárgyakat nézzem meg, hogy mivel lehetne egy kicsit gazdagítani a Néprajzi Múzeum gyűjteményét, másrészt, hogy azt a kulturális átalakulást próbáljam meg dokumentálni, ami lezajlott ebben az időszakban. Sok összetevője volt ennek az útnak. A tudományos hozadéka az egyrészt a magyar múzeumokban található, valamint könyvtárakban, mert nagyon komoly mennyiségű könyvanyagot is hoztunk. Másrészt hát tanulmányokban öltött testet, és hát van néhány szórakoztató munka is, amiben elolvasható, valamint a film megnézhető. Na most 93-ban, én szeptember közepén mentem ki, és december közepén jöttem vissza. Akkor tulajdonképpen kb. 2 hónap, amit a faluba tudtam tölteni, és 95-ben akkor nagyon gyorsan ment a bürokrácia. Már Nairobiban akkor 1 hónapot tudtam még tölteni a faluba. Rétiti faluban vagyunk, Kikuyu földön. A távolban a Kirinyaga, általunk jobban ismert nevén a Mount Kenya látható. Ebben a faluban fog Kenyua házat építeni.
A Kikuyu családok sok házban laktak mindig. Külön épületben lakott a férj, a feleségek, akik együtt laktak saját gyermekeikkel. Ezen a telken is több ház van, ez a legrégebbi. Itt lakik a nagymama. A házak elengedhetetlen tartozéka a víztároló. A tetőről vezetik be a vizet. Esős évszak idején, amikor kitörnek a nagy esők, hamar megtelik. Ha most ami a Kikuyu vizsgálatot illeti, ott sikerült egy olyan összefüggésrendet bemutatni abba, hogy ki termel kávét és ki nem termelt kávét, lelkesen teszem hozzá, ami korábban nem volt ismert. Eleve úgy kerültem bele a kenyai kávékutatásba, hogy összeomlott a világban a kávékartell, erősen lecsökkent a termelés mennyisége Kenyába, amelynek az egyik legfontosabb exportcikke a kávé volt. És hát kérdés volt, hogy mi történik a kávéültetvényeken, hiszen nem lehet kávécserjét kivágni. Most a kávéültetvények nagy része az nagy ültetvény, amely különböző nagy tulajdonosoknak van a birtokában, de hát volt kisüzemi kávétermesztés is, és én ezekkel a kisüzemekkel foglalkoztam, így kerültem Nyeri disztriktbe, Rétitibe, ahol hát láthattam, hogy mi történik akkor, amikor alacsony az átvételi ára a kávének, és ennek következtében az emberek megpróbálnak más módon jövedelemhez jutni, vagy legalább életben maradni, olyan módon, hogy élelmiszert termesztenek inkább. És hát látva ezeket a lehetőségeket, kapura jött az, hogy magyar néprajzkutatóként megtanulhattam itthon a tokai kopasz fejmetszés technikát, amit itt alkalmazva láttam a kávécserjéken, aminek az eredményeként hát az a terület, ahol a kávécserjék álltak, más célokra jól hasznosítható volt, miközben kávé nem igen termett rajta. És hát ezek után ennek a különböző változatait írhattam le, hogy mi történik a kávécserjék között. De hát az igazi kutatási eredmény azért az volt, hogy világosan látni lehetett, hogy attól függően, hogy mekkora földdel rendelkezik valaki, milyen a család összetétele, milyen a család tanultsága, ki melyik megoldást választja a különböző lehetőségek közül, amellyel élni tud, ha egyszer a kávéjövedelem erőteljesen lecsökken. Nagyon jól kirajzoltak még mindig a hagyományos munkamegosztás kontúrjai. Tehát voltak munkák, amelyek alapvetően női munkák maradtak, és voltak, amelyek alapvetően férfi munkák maradtak ebben a világban is. Mondjuk a kávészedése az azok közé tartozott, ahol legfeljebb nők és gyerekek, akik lelkesen ebben részt vesznek, valamint a kutató, aki voltam én. Én szedhettem a kávét. Azt férfiak kevésbé végezték már, de már az elszállítást talicskával, azt igen, az már férfi munka volt. No. What is wrong? Én soha nem úgy vizsgálódtam, hogy kizárólag csak az az egy közösség legyen a célom, hanem mindig megpróbáltam ezt egy szélesebb háttérben elhelyezni. A Kikuyu területen pedig hát nagyon fontos volt a világpiac mozgása, az egész pénzügyi rendszer, amelyben a kávétermesztés folyik, beleértve az értékesítés szintjeit is, a visszaosztásnak az egész rendszerét. Úgyhogy hát ez egy elég sokoldalú munka volt, miközben laktam egy faluba, élveztem egy családnak a közelségét, mindennapjait, és azt is nyugodtan mondhatom, hogy abból a családból volt az én famulusom, Richard Murioki Matenge, és az ő segítsége nélkül semmire se jutottam volna, ez az igazság.
Ha valaki abban az időben ment terepre, amikor én, óhatatlanul szembe találkozott azzal a jelenséggel, amit modernizációként szoktak leírni. Az élet erőteljesen változott mindenütt, akár Európában, akár Afrikában, akár a világ bármely tájára ment az ember. Egy olyan fogalomról van szó, ami egyfelől kinőtt a reneszánsz óta abból a gondolkodás típusból, hogy ne a szokások szerint éljünk, hanem próbáljunk meg racionálisan gondolkodni, megtalálni a megfelelő megoldásokat a problémáinkra. Ez a gondolkodásmód mintegy felszabadította az embert egyúttal, különböző békjók alól is, tehát igyekezett racionálisan elkezdeni a társadalmát is szervezni. És aztán ez a törekvés találkozott egy nagyon jelentős átalakulásával annak az egész termelési rendszernek, amelyben élünk, hiszen az ipari forradalom időszakától kezdve erőteljesen megszaporodtak azok a javak, amelyekkel az ember élhet, és ennek az egyik folyamánya volt, hogy ráadásul az életformák is megsokszorozódtak, amelyek szerint élhetünk. És ezek a gyökerek azután a 19. század végén álltak össze nagyjából úgy, hogy az ember elkezdett a modern világról beszélni előszeretettel. És erről a modern világról való beszéd szülte meg azután a modernizáció kifejezést, amit tudtommal először Max Weber alkalmazott. És utána pedig hát a 20. század során különböző helyeken különbözőképpen merült fel. A kialakuló Szovjetunióban például elég hamar kiiktatták a szótárból, helyette a szocialista építés került előtérbe, annál is inkább, mert a modernizációnak az egyik velejárója az emberi szabadságnak egy olyan felfogása, ami kifejezetten a nyugat-európai társadalmak sajátja volt, és hát ezt az individualizmust pont a szocialista életformában nem szívesen látták volna viszont. Azután egy nagy hullám volt az 1950-es évektől kezdve a harmadik világban, ahol a felszabaduló, újonnan alakuló államokban nagy kihívás volt az, hogy hogyan lehetne az életet megjavítani, és hát az egyik minta éppen szemben a szocialista megoldásokkal az volt, hogy némi tőke segítséggel ki lehetne alakítani olyan modern piacgazdaságot és ehhez kapcsolódó demokratikus intézményeket, amelyek az embereket rövid időn belül talán olyan élethelyzetekbe hozzák, ami hasonlítható azon társadalmakéhoz, amelyek valaha gyarmatosították őket. Úgyhogy ezért a modernizáció gondolata az nagyon erősen gyökeret vert a harmadik világ kutatásában is. Az egy más kérdés, hogy a harmadik világban végül is a fejlődő országokban a fejlődés nem egészen úgy zajlott le, ahogyan azt elképzelték a modernizáció szóvivői. Akik ebben a fogalomban gondolkodtak, azok kénytelenek voltak látni, hogy a vidék az nagy késésben van azokban az országokban, ahol éppen kezdődik ez a modernizációs folyamat. Vannak a világnak olyan részei, ahol hát a falun, vidéken élő emberek, és ezt tapasztaltam meg Afrikába, nem ilyen dolgokkal néznek még szembe, miközben abszolút a világpiac számára termelnek, hanem a kérdés úgy merül fel, hogy vajon lesz-e villany a településen. És ha bevezetik, akkor van-e annyi jövedelme valakinek, hogy legalább egy 40-es körtét égessen. Minden esetre ezek a folyamatok a világ különböző részein kihívást jelentettek a kutató számára, és hát ezt a kihívást ki a maga módján próbálta értelmezni és a kutatásaiban tükröztetni. Az bizonyos, hogy
számunkra, akiknek alkalma volt, és itt nem egyedül vagyok, például Vargyas Gábor barátomat is említhetem, nem csak Magyarországon tanulmányozni az átalakulás folyamatát, hanem valami távoli helyen is, ő például Vietnámba kutatott, én Afrikába. Nagyon izgalmas volt ezeknek az összevetése egymással. Úgyhogy így érlelődött meg bennem a gondolat, hogy érdemes volna kiadni egy olyan munkát, amelyben megpróbálnánk a világ különböző pontjain szerzett tapasztalatokat egymás mellé állítani legalább. Összegezni, ez nagy szó volna. És így született meg az a kötete az etnolórnak, amelyben végül is ezek a tanulmányok egymás mellett megtalálhatók. Ebben a tanulmánykötetben egyúttal igyekeztünk demonstrálni azt a Samuel Noah Eisenstadttól származó tételt is, hogy hát azért ezek a modernitások is sokfélék. És ez a sokféleség, ez több mindenből fakad, nem csak abból, hogy hogyan jelenik meg különbözőképpen a modern világ, hanem abból is, hogy mivel találkozik azokon a helyeken, ahol megjelent. És hát ebből levonható azért az a következtetés is, hogy az alkalmazkodásnak igen különböző formáival fogunk majd találkozni, és nagyon nehéz a világra egyetlen kaptafát húzni, tehát ne reménykedjünk abba, hogy a történelemnek vége. Most tehát ebből az etnolór kötetből látszik, hogy sokfelé lehet ugyan kutatni, azonban van egy olyan terület, amelyre érdemes koncentrálni a magyarországi kutatóknak a nagyvilágból. Én, mint osztályvezető, vagy későbbiekben, mint témavezető, arra törekedtem, hogy megpróbáljak kialakítani egy olyan kutatóegyüttest, amely elsősorban Szibériával, Közép-Ázsiával foglalkozik, mert a magyarországi kutatási hagyományokhoz kötődően itt felhalmozódott egy olyan tudásanyag, amelynek az eredményeképpen a most indulók, a mai problémákra rácsatlakozók, azok egy olyan tudás birtokában vannak, amellyel világszerte versenyképesek. Természetesen egyes ember más területen is kutathat nagyszerűen, de arra én kevés esélyt látok, hogy Magyarországon a világ nagy kutatócentrumaihoz hasonló együttesek létrehozhatók mondjuk Afrika kutatására vagy Latin-Amerika kutatására. Szibériára igen. Tehát ez egy fontos dolog volt, és hát ez tükröződött ezekben a tanulmányokban is. Azt is azonban tudnunk kell, hogy a mi kutatási lehetőségeink Magyarországon is nagyok, és hát én igyekeztem több olyan tanítvánnyal együtt dolgozni, akikben szintén megvolt az érdeklődés a modernizáció, a modern viszonyok kialakítása iránt. Doktoranduszaim voltak, az elsők között emlegethetem Bali Jánost és Molnár Ágnest. Bali Jánost, aki a málnatermesztést vizsgálta egyébként ahhoz közeli területen, ahol én a varsányi kutatást végeztem. Molnár Ágnes pedig az alkalmazkodó polgárosodásról írt a kiskanizsai sáskák tevékenysége kapcsán. De hát mások is vannak, íme itt a listája azoknak, akik hozzám írtak doktori disszertációkat, és hát mindenkit nagy tisztelettel szemlélek, akik közülük vállalta ezt a kemény munkát, és be is fejezte. Nagyon sok felé jártam. Ahol én a leghosszabb időt töltöttem, az Varsány, Nógrád megyébe. A második leghosszabb az Retiti, Kenyába. No, de azért az is egyfajta tapasztalat, amit hosszú ideig tölt valahol külföldön, például ösztöndíjjal. Most az én életemben 2 ilyen igazán hosszú időszak volt. Az egyik 5 hónapig voltam Angliába, Cambridge-be, ez 1979-ben volt, szeptembertől kezdve, és
hát azért az ember egy kicsit az életet ott is tanulmányozza. A másik pedig Párizsba éltem egyszer egy fél évig, szintén egy ösztöndíjjal. Szóval ezek is valamik, csak nem az, amiből az ember utána tudományt ír. De nem haszontalan tapasztalatok, azt mondhatom. Ez a Cambridge egy nagyon fontos 5 hónap volt. Az ember fantasztikus légkörben, fantasztikus nevekkel ismerkedhet meg, és közben rájöhet, hogy ő milyen keveset tud, és olvas. Az egyetlen nehézség az volt, hogy nagyon nem volt pénzem. Az én ösztöndíjam az kisebb volt, mint a munkanélküli segély Angliában. Ez azt jelentette, hogy én ott minden második nap ettem csak meleg ételt, mert így lehetett kijönni, mert ugyanakkor meg könyveket nagyon szerettem volna vásárolni, mert ha valahol könyvet érdemes vásárolni, az Anglia. Ráadásul itthon volt a feleségem a kicsi gyermekemmel, aki 79 márciusában született. És hát azért még inkább segíteni is kellett volna onnan, úgyhogy próbáltam hazaküldeni karácsonyi ajándékot, efféléket. Az első gyermekünk az még úgy született, hogy akkor még a szüleimnél laktunk, és egy körülbelül 3x6 méteres szoba volt az, amelyikben aludtunk a gyermekkel, és volt még egy szoba, ahol lehetett azért valami mást is csinálni, tehát dolgozni. Úgyhogy ezek azért úgy megszabják, hogy az ember mennyire tud elmélyedni egyéb dolgokba. Ugyanakkor azt kell mondanom, hogy ha az életben igazán valami fontos, az végül is az, hogy van egy folytonosság. Vannak az embernek szülei, vannak gyermekei, és ez sokkal lényegesebb, mint azok az apróságok, amit mi hozzá tudunk tenni esetleg valamikhez, ami néhány évig talán él, aztán lehet, hogy el is felejtik az emberek, hogy az illető most mondott valami okosat, vagy se.